Sziasztok! Sziasztok! Szombat reggel van, Franci és Niklász esküvőjére jöttünk a Zselicföld szabadidőfarmra, Hajmásra. Most értünk ide, még igazából senkivel nem találkoztunk, senkivel nem beszéltünk, úgyhogy megyünk és megkeressük a menyasszonyt és leegyeztetjük vele a mai napot. Most először vagyunk itt a Zselicföld szabadidőfarmon, gyönyörű a hely, majd meg fogjuk nektek mutatni. Szép, igen. Fodrászunk, ő készítette a hajakat. Elsősorban Franciát. Franciát még nincs ruha, mármint hogy mennyasszony, de sokára lesz, mert szóval fogjuk oldani, hogy a lányok. És Kis Timi volt a sminkesünk. Ezeket azért említettem meg, mert nagyon szép munkát végeztek, majd látni fogjátok. Köszönjük a szertartásról, mindenki kicsit felfrissíti magát a borkupon előtt. Hát éppen sétálunk a szertartásunk helyszínére, ami a szigeten lesz kint. Ahogy nézem, oda sőt már egy kicsit, mondtam, hogy kevésbé jó nekünk, de meglátjuk, hogy lesz jó. Gyönyörű a hely. Elképesztően meleg van. Konkrétan a kibírhatatlan kategória. Fűzfa is árnyékol nekünk, ami jó. Ez a hangulatot. 20 percünk van a kreatívra, de összedobjuk. Gyönyörű a hely. Nagyon jók vagytok. Bementek a szertartások, a csoportképeket végül elhalasztottuk, mert azt láttuk, hogy olyan szép meg fog halni, hogyha abban a hőmérsékletben kint kell fotózni, fotóztuk helyettük a párt. Sose volt még olyan, hogy 20 percig volt a kreatívra, most ez történt, és ehhez képest egész vállalható képeket sikerült lőni. Mondjuk ezt kellett Niklász és Franci is, de meglátjátok a képeket a blogpost végén. Hol lesz? Fognak úgy játszani valós négyes, és ők majd vannak, meg ugye várunk a melyikétet. És azt hiszem, hogy 7 tagú lesz ezeknek a karnék, nem tudom pontosan, de majd nekünk fogjuk mutatni.